Sziasztok! Manapság nagyon divatos és elterjedt ez a glow up videó típus, ami azt jelenti, hogy egy picit felturbózzuk önmagunkat, nem csak belsőleg, hanem külsőleg is, és egy kicsit így felragyogtatjuk önmagunkat. Hát a mai világban úgy látszik, arról szól a videóknak a legtöbbje, hogy ki milyen fancy ételeket eszik, ki hogy néz ki mennyit költ ruhákra, ki milyen termékeket használ, vagy ki milyen szépészeti beavatkozást végeztet el magán. Én így már majdnem közel a 40 felé semmilyen szépséges beavatkozást nem csináltam magamon, nem volt se arcplasztikai műtétem, semmilyen esztétikai beavatkozásom, nem botoxoltattam soha, nincs feltöltve a szám, nincsenek kezelések rajtam, egyetlen egy természetellenes dolog van rajtam, a szemöldököm ki lett tetoválva 4 éve, de már ez is lekopott, meg talán a gellak, ami egy kicsit természetellenes, de ezen kívül én így nézek ki 40 évesen. Tudom, lehetne jobb is, lehetne rosszabb is, de ebből kell építkeznünk, és aki követi a videókat, az tudja, hogy én nagyon-nagyon a természetes dolgok mellett vagyok. Én, ha lehet olyat mondani, akkor azt tudom mondani, hogy én szeretnék úgy megöregedni, mint mondjuk Pamela Anderson, aki elfogadta önmagát. Persze vannak olyan napok, amikor belenézek a tükörbe, és azt érzem, hogy hú, de lestrapált vagyok, kéne egy kis felfrissülés. Úgyhogy ez a videó most erről fog szólni. Itthoni körülmények között csinálunk egy ilyen glow up-ot, ahogy a mai fiatalok hívják. Magyar nevén nem is igazán tudom nektek lefordítani, de egy ilyen kisebb átváltozás itthon. A körmeim azok már kész vannak, magamnak szoktam elkészíteni, úgyhogy ezzel ma nem kell foglalkozni. Ezen kívül fogunk csinálni egy arcápolást, egy hajápolást, és egy natúr sminket. Ez a glow up, ez 1 napig fog tartani. 1 napig ragyogok, aztán másnap kezdhetem újra fárasztó szépnek lenni minden egyes nap, és nagyon sok időt vesz el, hogyha nem tartozol azok közé, akik ilyen műtéti beavatkozást választanak. Mert például, hogyha feltölteted a szádat, csinálsz ajaktetoválást, meg szempillát, meg szemöldököt, akkor konkrétan minden nap úgy kelsz fel, hogy nem sokat kell foglalkozni magaddal. Ellenben akkor, hogyha természetes utat választod, és a vele járó öregedést, akkor minden nap ezeket a lépéseket meg kell tenni, hogy lassítsd az öregedés folyamatát, lásd esti arcápolási rutin, lásd reggeli arcápolási rutin, különböző krémek, kencék és különböző vitaminok használata. Időigényesebb és fárasztóbb meló, viszont én úgy vagyok vele, hogy amíg nem muszáj, és lehet, hogy ez soha nem is fog eljönni, bár lehet az is, hogy egyszer eljön, nem érzem szükségét annak, hogy bármilyen szépészeti beavatkozásra elmenjek, mert én szeretem így önmagamat, akármilyen furcsa is. Én büszkén viselem az öregség első jeleit, a ráncokat, az első őszhajszálakat, amik mind-mind hozzám tartoznak. Na de azt szokták mondani, hogy amikor valakinek van valami hátrányos dolog, akkor nem azt kell elfedni, hanem kiemelni azt, amiben ő igazán jó, ami igazán szép az arcán. Őszinte leszek, én imádom a szememnek a színét, úgyhogy majd olyan sminket fogunk elkészíteni, ami ezt fogja kiemelni, és olyan dolgokat fogunk használni az arcnál, amire nem is gondolnál, de nagyon-nagyon pozitív hatással vannak a külsődre. Sokkal nőiesebb leszel, sokkal tisztább, letisztultabb lesz az arcod, szó szerint ragyogni fogsz. Úgyhogy, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Az első lépés a haj lesz. Ugyanis, hogyha rossz a hajad és csúnya hajad, akkor az legjobb smink sem fog rajta segíteni. Úgyhogy az első lépésben én most a hajamat el fogom elkészíteni. Egyébként 3 napja lett megmosva, szóval egyébként nem igényelné szerintem azt, hogy megmossuk. Kicsit fel fogjuk frissíteni, és akkor most ez lesz ez a before rész. Előtte jön egy kattintás, egy fotó, ledokumentáljuk, hogy nézek ki most, és megmutatom, hogy 2 óra hossza elteltével mit hozunk ki ebből az arcból. Megtörtént a borítókép, vagy a vágókép, úgyhogy indulunk, megcsináljuk a hajamat. Fél éve nem volt befestve a hajam, és most se festséghez fogok nyúlni, hanem az Izanálnak ez a Color Gloss ragyogtatós, fújfényt adó hajszínező pakolása, ami melegbarna színben van.
Ezt rajta kell hagyni a hajon, attól függően, hogy mit szeretnénk, 10-20 perc között. Én 15 percig fogom rajta hagyni a hajamon, aztán lemossuk, és elkezdünk ragyogni ebbe a videóba. Na hát elkezdjük ezt a procedúrát. Sajnos a fürdőszobában a fények, illetve nincs olyan hely, ahova le tudom támasztani az állványt, átfésüljük ezt a hajacskát, és részekre fogom osztani. Ezt felcsatizzuk ide, és elkezdjük szépen felvinni ezt a dolgot a hajra. Legelőször is ide fogom felvinni, és szépen haladok. Ha kész vagyok pedig, megmutatom nektek a végeredményt. Hát felkentem, meleg barna, 851, 15 percet rajta hagyom, abszolút nem csíp, nem olyan, mint egy festék, kellemes illata van, olyan, mintha egy balzsamot raktam volna rá. Mindjárt letelik a 15 perc, és úgy döntöttem, hogy a szemöldökömre is rakok egy kicsit, bár elvileg nem lehet, de mindegy. És akkor mutatom nektek, hogy mivel fogom megmosni a hajamat, mert ott nem fogok videózni. Lila elszív, ezt Vivikének vettem annó, neki nem vált be, viszont az én hajamon nagyon jól működik. Aztán lesz nekünk egy L'Oreal elszíves, ez a lamináló, tükörfényt adó dolog. Fogok még használni egy balzsamot, ebben már nem sok van, ez a hajhullás elleni balzsam, és a végén még egy balzsamot szoktam rárakni, ebből se sok van már. Van még 5 perc, úgyhogy készülök lemosni a hajamat, és nagyon izgatott vagyok, de tudom, hogy jól fog állni, mert nekem ezek a vöröses színek jól állnak. Hoppácskot, kimaradt egy kis rész, ezt mindjárt pótolom. Hú, lemostam a hajamat, ömlött róla a vörös festék, és a kezemet is megfogta. Ezt is kesztyűben kell csinálni, a kádat is ki kellett takarítani, de elkészült. Szerintem sötétebb lett a hajam, mint volt, és egyenletesebb, de majd úgy is látjuk, nem tudom, szárítsam meg, vagy nem, mert ha nem, akkor ilyen hullámos marad. Egy picit hagyom megszáradni, aztán a végén be fogom szárítani. Viszont közben megy a mosás is, mert a Glow Up-hoz hozzátartozik a friss, tiszta ruha és a kaja is, úgyhogy főzni is fogok, mielőtt azt hiszi valaki, hogy erre rámegy az egész nap. Hát nem. Addig is, amíg egy kicsit szárad a hajam. Krém, nappali arckrém, 345-ös, ezt fogom felrakni, nagyon-nagyon szeretem. Ezt fogjuk használni hidratálóként, és mire oda eljutunk, hogy sminkelünk, addigra jó kis hidratált lesz a bőrünk. Este teljesen más dolgokat kenek az arcomra, mint nappal. Nappal nem nagyon szoktam keregetni, csak egy ilyen alaphidratálót, és igen, legjobban a női nyakon látszik meg, hiába az arcot szép, sok nő nem tudja eltakarni a kort, mert a nyak is úgymond hamar öregszik, ráncosodik, és én ezt mindig kenem. Úgyhogy igen, ez szépen beissza, és a szemöldökömet egy kicsit megfogta, hogy láthatjátok. Az adja a keretet az arcnak, az nagyon fontos. Arra szoktam a legtöbb hangsúlyt fektetni. Úgyhogy hál' Istennek magamnak szépen meg tudom csinálni, ezzel soha nem volt problémám. Belepaskolom. Igen, rozeáca. Arra is van külön krém. Cicaplaszt, úgyhogy azzal is lehet kenni, de most egymásra nem akarom kenni a kettőt. Na, hát kész lett a hajam, itt is vagyok, megmutatom nektek. Ahogy mondta is, ez nem egy festék, hanem előhívja a hajadnak a saját színét. Nézzétek meg, picit egységesebb lett, talán kevésbé vannak már benne azok a napszívta, meg C-vitaminos foltok, amit alkottam. Nagyon-nagyon meg vagyok elégedve, mert ez a cél, hogy minél természetesebbek legyünk, és nagyon tetszik, és ez még csak az első lépés volt a Glow Up videónkban, tehát, hogy még csak egy hajat mostunk, meg egy kis színt raktunk, meg a szemöldökünket csináltuk meg, és már ragyogunk. Közben beszívta, az egyik körmöm leesett, úgyhogy ezt pótolni kell, biztos a hajmosás alatt. Már közben beszívta az arcom a krémet, és most akkor egy kis belső táplálás fog következni. Kollagén, ez nagyon fontos a 30 fölötti években, ugyanis egyre kevesebb kollagén termelődik a szervezetünkbe, és muszáj pótolnunk. Nyilván annyi húslevest meg velőscsontot nem tudunk megenni minden nap, hogy ezt tudjuk pótolni, ezért vannak a kollagének, nem reklám, én most ezt iszom, de van tablettám is, úgyhogy készítek egy koktélt. Minden délelőtt iszok egy kollagént, és beszoktam venni a hajvitamint, ez a napi rutinom része, inkább ez, mint a botox. Na, a reggeli vitaminokat már bevettem, viszont akkor jöjjön még 2 hajvitamin, amit így egyszerre szoktam megenni. Ez se reklám, Herbani, 2,5 hónapja szedem, és nyusziszerű hajat ígér. Nagyon szeretem a hajamat.
Régen volt már ilyen, de elfogadtam, hogy nekem soha nem lesz olyan dús, mint nem tudom, egy oroszlán királynak, de hogyha minőségileg figyelek oda a bevitelekre, meg az ápolására, akkor igenis lehet újra egészséges hajam, mint itt régen. Oké, és most pedig irány a sminkszoba, ezt a körmöt gyorsan pótolom, és ragyogtassuk fel magunkat. Mielőtt beleállunk a sminkelésbe, ahogy láthatjátok, én átöltöztem, ugyanis nem a sminkhez szoktam öltözni, hanem az öltözékemhez sminkelek, ezért mindig először kiválasztom, hogy milyen ruha lesz rajtam, és ahhoz alakítom a sminkemet. Ez azért is nagyon fontos, mert például most felvettem egy ilyen élénkebb színű pollót, akkor nyilván ehhez nem fogok rózsaszín rúzst használni, hanem az ehhez árnyalathoz megfelelőt, de mivel ez egy erőteljes színű felső, már magára vonzza a tekintetet, így nyilván a sminkem lightosabb lesz, tehát ti is így csináljátok, hogy előbb a ruhát választhátok és ahhoz sminkeljetek. És a megfelelő ruhát, ez nagyon fontos, ugyanis én is sokáig tuszkoltam magamra a rózsaszínű ruhákat, a bézs színű ruhákat, és be kellett látnom, hogy nekem ezek nem valók, ugyanis színtípus szerint én ősztípus vagyok, és azon belül is szerintem azt nem tudom eldönteni, vagy a meleg, vagy a sötét ősztípus, és nekem kifejezetten jól állnak ezek a pirosos, föld, erőteljesebb föld színek, mint az erőteljes zöld, a narancsárga, a piros, de jól áll a fekete is. Egyébként, ha nem tudod, hogy milyen típusba tartozol, akkor van egy szín, ami mindenkinek jól áll, az pedig a saját szemszíne. Tehát ha a saját szemszíneddel megfelelő felsőt hordasz, nem fogsz mellé lőni, azzal kiadod a szemednek a színét, és a királykék. A királykék egy olyan szín, ami az összes színtípusú skálában megtalálható. Nekem is van egy királykék pulcsim, amit mindig dicsértek rajtam, neked is ugyanolyan jól állna, hogyha mennél egy ilyet, mert ez mindenkinek jól áll. Ahogy láthatjátok, én ezt a kikkes felsőt vettem föl. A következő lépés, mielőtt sminkelünk, nagyon fontos, az ékszer. Ugyanis az ékszer már öltöztet, úgyhogy mielőtt elkezdesz sminkelni, vegyél föl ékszert, mert akkor kevesebb sminket fogsz magadra rakni. A legjobb ékszer a fehér fülbevaló, ugyanis a fehér fülbevaló kihangsúlyozza a szemednek a fehérségét, és már úgymond ragyogtat, úgyhogy mindenképpen egy fehér fülbevaló a legtökéletesebb választás. Ha te nem rendelkezel meleg színekkel, hanem hideg színekkel, akkor ezüstös fülbevalót használj, viszont én egy meleg típusú vagyok, úgyhogy nekem arannyal lesz bevonva, természetesen ez bizsú, tehát egy ilyen sárgás bizsúval, ugyanis nekem az ezüstös árnyalatok, a fémes színek, a szürkések elnyomják az arcomat, sokáig hordtam ezeket, de nézzétek meg a különbséget, mondjuk most ez csak egy gyűrű, de ide rakom, egy ilyen ezüsttel és egy arannyal, tehát hogy nekem ez a típusom, úgyhogy dugom is be a fülembe. Egy ehhez passzoló nyakláncot ajánlok mindenképp egy ilyen felsőhöz. Igazából ennek a fülbevalónak, amit mutattam, csak a hátsó része aranyozott, szóval csak a fehér fog látszódni, nézd. Mennyivel másabb így, jöjjön egy nagyon egyszerű visszafogott nyaklánc, ami harmonizál ezzel a kis gömb alakkal. Nagyon szép, egyszerű dekoltást csinál, és oda tereli a figyelmet erre a részre szerintem. Szép vállat is eredményez, hogy tudjátok, ilyen szép kialakítást. Na, és amikor így már nagyjából felépítetted magadba, hogy megvan a hajad, a ruhád, kiegészítők, akkor elgondolkozol azon, hogy mégis mit csinálj magadon. Na hát itt kell kiemelni azt, amit a legjobban szeretsz magadon. Nekem ez a szemem, én nagyon-nagyon meg vagyok elégedve a szememmel, szerintem nagyon szép a formája. Figyelj, fogadd el önmagad. Vannak dolgok, amit nem tudsz változtatni, az a szemünk. Vannak dolgok, amikkel lehet változtatni plastikai úton, megnagyobbítatod a szádat, feltöltöd az arcodat. Például a szem az egy olyan dolog, hogy ha van egy jó szemed, egy olyan szem, ami tetszik neked, és meg vagy vele elégedve, akkor te vagy a legszerencsésebb, ugyanis a szemünk az változtathatatlan. Azt nem tudod megváltoztatni. Az egyetlen egy dolog az arcodon, amit el kell fogadnod és szeretned kell. Igazán szerencsés vagy, ha szép szemed van, hiszen ez egy adottság. Ezt nem lehet plastikai műtéttel korrigálni, úgyhogy emeljük ki az, ami nekünk a legjobban tetszik. Utálom, mikor valaki sminkvideót készít, és nincs kiszedve a szemöldöke. Szerintem ettől kiábrándítóbb dolog nem létezik, úgyhogy fogom és szépen a szálakat egy picit megigazítom. Körmömet pótoltam, úgyhogy csapjunk bele a sminkelésbe. Legelőször is a hajamat elrakom, ne legyen útba. Vettem egy tök jó korrektort, ezt fogjuk kipróbálni. Essence Silky Blur, hidratáló, hosszantartó,
korrektor, az enyém a 180-as árnyalat. Tegnap már kipróbáltam így egy másikra rá, nyilván az nem lesz olyan, úgyhogy nagyon kicsit fogok belőle így felvinni. Egy ilyen szemüveget rajzolok magamnak, ide a kis pirososságra rakok egy kicsit, és szépen eloszlatom, beleütögetem a korrektort, kicsit kivilágítom itt a szem alatti területet. Ezzel adok egy ilyen fiatalságot az arcomnak, látjátok, hogy már most kezd világosodni, aztán szép lassan felépítem, tehát nem kell egyből sokat felvinni, mert azért nyilván egy 40-hez közeli, vagy 40 pluszos hölgynek jobban beleülnek a ráncokba ezek a dolgok. Egy fiatalnak szerintem meg tök felesleges, na mindegy, ez csak az én véleményem, és ilyen nagyon lájtosan felvisszük, amíg kell rakunk, tehát nem kell egyszerre az összest. És láthattátok, nem sokat raktam, és mégis a különbség szemmel látható. Most megcsinálom itt a másik oldalt, az nekem itt problémás ez a rész, ez a rozácia, úgyhogy ezen az oldalt nincs, itt viszont van, itt is szépen beleütögetem. Tényleg 1-2 perc az egész. Én ide a szemhéjamra is szoktam ilyen bázisként használni. Itt van egy nagyon csúnya kis pattanás, most kijött. Jó, én még azt gondolom, hogy ide egy kicsit rakok. Ez egy kicsit sötétebb terület, meg még ide még csak kell egy kicsi, meg van ez a piros fót, ez állandóan itt van. Felfele próbáljuk meg ütögetni, ezáltal is emeljük a szemünket, és fiatalítjuk magunkat természetesen. Ide is rakok egy kicsit, mert az is egy kicsit problémásabb. Megnézem, hogy egyforma-e. Erre az oldalra több került, úgyhogy veszek fel egy picit, és ide is rakok. Kész. Nézzétek meg, nincsen alapozó, nincsen CC krém, BB krém, csak korrektor. Lehet még ezt fokozni, van ilyen ragyogásos, C-vitaminos krémem, ami csillogtat. Most én ezt nem fogom. Egy kis púderrel le fogom fixálni ezt a részt, hogy ne üljön bele a ráncokba. A középső területekre koncentrálok, hiszen ennek kell úgymond ragyogni a szemünknek, meg a középső területeknek. És még a T-vonalba is rakok egy nagyon kicsi púdert, mert én ott hajlamos vagyok erre a túlzottan ragyogtatásra. Okés. Szemöldök. Gyors fésülés, van, ahol nem fogta be, ott javítunk, lehet választani, milyen szín legyen. Ugye azt szokták mondani, hogy a szemöldök az legyen egyen sötétebb árnyalatú, mint a haj. Én szeretem, ha egyforma árnyalatú. Ez egy ilyen sötétebb barnás, viszont tegnap vettem egy másik barnát, úgyhogy lehet választani a kettő közül. Maradok a réginél most egyelőre. Én itt csak annyit csinálok, hogy kitöltöm a hiányzó részeket, kicsit áthúzom, ennyi. Jön a másik oldal, megfésülöm, felfele fésüljük, mert most ez a trend, felfele fésült szemöldök. Na itt ezt ki fogom szedni, mert ez belelóg és nem illik oda. Túl hosszú az a szemöldök szál. Oldalról is megnézzük, mit lát, aki oldalt áll nekünk, és elől is egy picit igazítok. Fésülés, okés. Jöhet a fixálás, átlátszós szemöldök, zselét fogok használni, és ezzel megigazítom azt a pár száz szemöldökömet, ami van. Egy nagyon pici barna szemhéjpúdert fogok használni, ugye a lelógó szemhéj miatt, épp hogy csak egy kis árnyalást ebből a palettából, nem kell túlzásba esni. Egy lapos ecsettel pedig ebből az aranyos beütésű, csillogós highlighterről fogok felvinni a mozgó szemhéjra. Hát így. Ennyi. Másik oldal. Kész. Természetes pirosítás sem fog ártani, ehhez pedig ezt fogom használni olyan módban, hogy egy C alakba fogom ide felvinni, ezzel pedig vékonyítani fogom az arcomat, de nem abban nyúltam bele véletlen, hanem a barnába. Tehát egy ilyen formát csinálok ide, ezzel vékonyabbnak tűnik az arcotok. Találjátok meg a hozzátok megfelelően passzoló színt, C betű. Jöhet a másik oldal is, inkább apró lépésekben csináljátok, ne egyszerre. Ebből is megállt a sok. Teljesen behúzzuk ide. Egy minimális highlightert fogok ide is rakni. Ugyanazt, ami felkerült a szemhéjra, és egy kis ragyogást adok. Ugyanez jöhet ide az orrocskára, és ide a száj felé. Egy alapszínt fogok adni a számnak, mert egy kicsit el van veszve most így. Csak egy sima rúzs fogok használni, amit felkenek. Ez árnyalataiban illik a felsőhöz is. Na most, aki akarja, itt nagyobbíthatja a száját, hogyha szeretné szájceruzával, tök jól el lehet játszani vele.
Viszont én megmondom őszintén, mióta mindenkinek fel van pumpálja a szája, annyira jó, hogy nekem nincs, tehát hogy különlegesnek érzi magát az ember már vékony szájjal, és én örülök neki, hogy ilyen vékony a szám. Következő lépés, egy barna szemszeruzát fogok használni, és egy nagyon pici tusvonalat fogok csak ide a végébe rakni, illetve a belső részbe is. Láthatjátok, nem egy nagy dolog. Ugyanezt megcsinálom a másik oldalt, kicsit felfele fogjuk húzni a végét. Fogok egy szájfényt, ezt fogom még most használni, egy ilyen teljesen egyszerű szájfény, átlátszó, hidratáltnak tűnik a szám tőle, és kellemesen hűsít is közben, jó, mert kicsit sok is lett. És az utolsó lépés, a szempilla spirál, amit én úgy fogok felvinni, hogy nem egybe viszem fel, hanem szálanként, és elkezdek így haladni. Majd a végén egybe húzom, tehát pont az ellentetjét csinálom. Jön a másik oldal, szálanként, akár kívülről indultok, akár belülről, teljesen mindegy, ahogy nektek kézre esik. És ez most csak ilyen egy rétegű lesz, tehát nem fogok ezen még egyszer átmenni. Megnézzük, hogy egyforma-e, de még kell egy kicsi. Kész. És az utolsó lépés, hogy egy pici szemceruzát fogok ide alkalmazni, épp hogy csak érintve a szempillának a tövét, látható a különbség. Ezzel egy picit megnagyítom a szememet, mert nem a szemvonalon húzom meg, hanem itt egyenesen, és úgy kapcsolom össze a cicavonalunkkal, amit kihúztunk. Plusz extra hatásért egy fehér szemceruzával egy nagyon vékony vonalat tudtok még húzni, éppen hogy csak. Hólyagjaim nem örülnek neki, de egy kicsit hólyagos a szemem, úgyhogy készen is vagyunk. Íme a végeredmény, egy 2 órás glow up eredménye, így a 40-hez közel. Egy kis hajfrissítés, amihez még azt tenném hozzá, hogy teljesen nem fogyasztottam el nyilván az egész tubust, nagyjából a negyedét, szóval ez a hajpakolásos dolog, ez kb. Így az én hajamra 4-szer lesz elég, és 2200 forintba került. Csináltunk egy szemöldököt, egy sminket, egy arcápolást, és felöltöztünk. Olcsó, ám bár színben hozzánk passzoló ruhákból, és akkor még egy dolog így a végére. A smink teljesen természetes lett és egyszerű, kiemeli a szemet, és ragyogtat. És megmutatom nektek az öltözetet, mert nyilván azt tesz még hozzá. Én most egy ilyen egyenes szárú, vagy mami jeansnek mondható farmerben vagyok, aminek az a különlegessége, hogy baromi kényelmes, és nem ez a skinny fazon, amit megszokhattatok tőlem. Sokszor ajánlottátok, hogy próbáljak meg egy ilyet. Nem teljesen a mami, hanem ez az egyenes szabású farmer, és nem tudom, hogy látjátok-e, de baromi kényelmes, 36-os méret a színszéből, és tökéletes, több hete hordom már, nagyon-nagyon kényelmes, úgyhogy egy picit változtattam a stílusomon. Egyszerű felsők, egyszerű farmerek. Hát ennyi lett volna mára ez a videó. Remélem, hogy tetszett nektek, és kedvet kaptatok ti is ahhoz, hogy egy kicsit felragyogtassátok magatokat. Otthoni körülmények között is lehet valaki szép és ápolt, hogyha ad magára, és nem kerül igazából egy vagyonba. A természetes szerintem sokkal szebb, mint a mesterkélt, és nem gondolom azt, hogy bármivel kevesebbek lennénk, vagy rosszabbak lennénk azért, mert nincsenek plastikai műtéteink. Én azt gondolom, hogy ha egy nő igényes és figyel magára, akkor 40 évesen is, sőt, akár 40 évesen még jobb formában van, mint a 20-as éveiben. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, remélem tetszett ez a videó, és szerettem volna egy kicsit kedveskedni azoknak, akik a smink videókat szeretik, és akik a hajas videókért követtek be. Vannak nekem is olyan napjaim, amikor rosszabbul érzem magam, és ilyenkor tudom, hogy ha egy jó sminket felrakok, vagy egy picit jobban odafigyelek magamra, akkor sokkal jobban érzem magam utána. Úgyhogy én most ezzel az outfittel és ezzel a lookkal elindulok a debreceni Tesco-ba, veszek Marcinak egy pár ruhát, mert ha már így kifestettem magam, akkor miért is ne? Remélem tetszett nektek ez a videó, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok! Sziasztok! Épp hogy eltelt egy kis idő a videó óta, és aztán tökre átgondoltam az egészet,
így visszajelentkezek, tehát hogy ezt a videót úgy kellett volna megcsinálnom, hogy így felkötött hajjal vagyok, ugyanis nem csak az a fontos, hogy szép, egészséges legyen a hajunk, de hogy a megfelelő hajviseletet is eltaláljuk, és én úgy érzem, hogy nálam a felkötött haj az a top, sokkal jobban kiemeli az arcomat, és ez még csak félig van ugye felkötve, hogyha felkötöm az egészet, akkor egy ilyen nagyon szép ívet ad a nyakamnak, az arcomnak ez a felkötött haj, és teljesen más vonalakat hoz elő, mint egy leengedett haj, szóval ezt is próbáljátok eltalálni, hogy nektek melyik hajviselet áll a legjobban, a leengedett, a féloldalas, a felkötött, a befonott, a hullámos, az egyenes, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Engem nagyon-nagyon dicsérnek mindig, amikor fel van kötve a hajam, mert teljesen más úgy az arcom, előnyösebb, és azért fogom itt, mert ugye nyilván most csak fogom itt az alsó részt, de hogy ezt még nagyon szerettem volna elmondani abba a videóba, és még időben vagyok, mert még ugyanaz a nap van, csak közben elkezdtem vágni, és rájöttem, hogy ez kimarad. Hát a glow up fotó már úgy nem fog elkészülni felteket hajjal, mert azóta eltelt egy pár óra, de én még ragyogok, és ragyogjatok ti is. Találkozunk egy következő videóban. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, legyen szép napotok! Sziasztok!